Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk ezen a héten is, és ma megint egy picit csendesebbre vesszük a figurát. Ugye pár héttel ezelőtt volt már ilyen, amikor csendesebb volt, jó pár héttel, de most megint csendesebbek leszünk. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Egy Amperával fogunk kezdeni, Jánoshoz fogok fordulni. Én emlékszem, hogy kim voltam ennek az autónak annól a bemutatóján, és én ezt nagyon szerettem, ezt a kocsit, és visszautalnék anyámra. Pár héttel ezelőtt mondtam ugye a Accordnál, hogy abból kirúgott. Ilyet viszont szeretne, képzeljétek el. Akkor bejelentette nekem, hogy ő Amperát szeretne, úgyhogy majd erre is rá fogok alkudni. Nyilván jó lenne az a verzió, amelyikben még ugye a hatótávnövelő van csak, és nem feltétlenül full villanyos. De full villanyos csak a későbbikben van. Igen. Ampera, Ampera, nem? Igen. Amit Magyarországon se lehetett hivatalosan. Igen, na, de hát neki az olyan kéne, amiben azért csak dolgozik egy kis benzinmotor is. Az ez. Akkor már más rá is alkudott. Mesélj róla, János. Minden héten valami autóra ráalkudunk, ugye? Lassan. De az a szerencsé, nem mindig én. Tehát, hogy el tudjuk ezt osztani. Alapvetően ugye a zöld autózás egyik alap remek műve, és Magyarországon is az elején én emlékszem, hogy tetsz autóban, mint egy ideig senki nem szerette, aztán rájöttek, hogy ezekkel ugye el lehet ezt az 50 km-t kb. Simán autózgatni, elektromosan így divatja lett, aztán meg így elkezdett így kilőni az egekbe a használt ára is. Igen. Ugyanez van most ugye az i3-as BMW-kkel is kb., mert azt láttam, hogy ott is ugye elszabadult. Ugye ez egy nagyon furcsa sztori autó, egyrészt ugye Chevrolet Voltként is futott, és annó emlékszem, mielőtt bemutatták, valami elképesztő ilyen média hype volt róla, igen. És mindent hallottunk már előzetesen, de az autó az Istennek nem akart sosem megjelenni. Már korábban kitalálták, hogy hatótávnövelős elektromos autó lesz, de mikor megjelent, valahogy kiderült, hogy olyan hatótávnövelős, hogy azért valahogy mégis a hajtásba be tud lépni a benzinmotor is, tehát ez egy ilyen... De nekem mindig elmagyarázták a sajtótájékoztatón, hogy direktben sosem hajtja a benzinmotor a kereket, igen. Mert mindig csak visszatermel. Igen, de egyébként de hát meg ez nem így van. Igen, tehát hogy így... Szóval ez egy nagyon furcsa autó, de olyan szempontból meg tök jó pofa egyébként szerintem, hogy az a kettő van itt, hogy az meg ugye rendes plug-in hibrid, tehát két külön irányzat erre az zöldrendszámos dologra. Arra is rá fogok alkudni. Ugye az a különbség, vicces, hogy ahogy van, hogy annak, mivel az normál plug-in hibrid 25 km-t kell tudni elektromosan menni hivatalosan, hogy lehessen zöldrendszáma, ennek meg 50-et. Ugye a i3 Rex is ilyen, igen. Hogy annak az 50-et kellett tudnia. Úgyhogy amúgy pedig hát tényleg gyakorlatilag van benne egy kicsi benzinmotor. Az a vicces, a tulaj mondta, hogy elvileg ezek 150 lovasok, de ebben van ilyen pillanatnyi teljesítményfelvétel, és hogy ha elektromosan mész, akkor ezt a 110 kW-ot így tudja, de néha megy a benzines, akkor néha van 114 is, ami hát több mint 150, úgyhogy ezek szerint néha, ha besegít a generátorban, mit tudom, akkor még több tud lenni, mint 150 egy pár pillanatig. Szerintem érdekes lesz ilyen szempontból, meg én, ahogy emlékszem, de már nagyon rég mentem vele, hogy alapvetően én kemény futóművel volt, és így lehetett vele kanyarogni. Abszolút, jó játékszer volt. Igen. Ugye azt hiszem a kardán helyén van az akkumulátorcsomag. Igen. Az ugye a korábbi Prius plug-inban is úgy volt, hogy a lítium-ion aksi annyival kisebb volt, hogy berakták ide. Ő 2000-es évek első fele. Hát, valami olyasmi. Nem, szerintem vége fele, nem? Hát, ja, 2000-es évek vége fele inkább, igen. Azért nem annyira. Ami még egyébként furcsa volt, ugye a belterében, nem tudom, hogy ebbe is olyan, hogy tudod, volt ez a ilyen tejfehér belső, ami most már a feketére átváltott a világ, és azt megölnék mindenkit. Insigniában is az van, tisztán tarthatatlan, de ebbe tejfehér volt, ami soha semmilyen más autóban nem jelentkezett. Azóta van. Van most megint? Hát például a harmadik generációs Priusban is az volt a nagy hype, hogy abban is így minden fehér volt. Ioniq 5-ben, és azt hiszem, pont kedves édesanyád úgyis annyit emlegetjük, hogy akkor még megvolt a magazin, és valami Prius tesztet értünk, és mit mondott rá, vagy WC-t, vagy valami hasonló. Igen. Valami ilyesmi. Porcelán. Mama, azért most a mai forgatási napon többször előkerül. Igen. Játszátok le, hogy ki kezd az Amperával, aztán akkor nézzük meg, hogy mit tud a jármű. Na, rendesen, Vida János. A villanynál nem vicces. Tényleg? Ha ki akarsz kapni, hülye gyerek? De ez hatótávnövelős. Tök mindegy. Ja, amiben züd van, ott már baj van. Hát ne sokat gondolkozz, mennyi elsőnek. Ja, igen. Menjél nyugodtan. De megyek. Menjél nyugodtan. Menjél nyugodtan, ha nyerni akarsz. Figyelj, nem fehér a belseje. Nem? Tök fekete. Akkor jó.
Mondom, emlékszem a izékor, a bemutatókor azon kicsit meg voltam csodálkozva. De nagyon jó kis autó. Egyszer vezettem, a ringen volt valami kerékpáros verseny, és ott kellett így felvezetni a mezőnyt, hogy valamit kellett csinálni, és akkor ott kaptam egy ilyet, hogy akkor ezzel, hogy ez zöld. Igen. Akkor ezzel kellett a bicajusokat felvezetni. És így csak az első 3 sor fuldoklott. Mert ez zöld. Eddig jó, Jani! Mikor mész? Már beindítottam, nem hallod? De. Melegíted? Hangja van. Szép a Fejrem 2. Továbbra is szép. Na! 2012-től? Látod akkor. Igen. Akkor én korábbra tagsáltam, akkor 10 éve van ilyen kb. Na, már megy. Már, ez már az? Jó van, na. Nem billeg úgy annyira. Nem. Ugye ezekkel a hatótávnövelő benzinmotorosokkal egyetlen egy baj van, amikor valaki sokáig csak elektromosan használja, és aztán hirtelen egyszer egy komolyabb gyorsításnál beindul a benzinmotor, és aztán az állt fél évet, és egyből megkapja a terhelést, az nem mindig jó. Hát de csak nem úgy használják, tehát ezért szerintem... Ne, az ritka. Ebbe azért még indulgat a benzinmotor elég gyakran. Ritka, de hallottam már olyanról, aki így beszél. városba használta, de egyszer gondolt egy komolyat, hogy ő kimegy Bécsbe, és meg valahol... is állt a motor? Igen, Győr környékén ott hello. A motor azt mondta, hogy jó, akkor eddig békén hagytál, akkor most is hagyjál békén. Eddig zöld voltál, most már ne kezdjél ebbe barnulni. Igen, ne szokjál le róla. Óriási, rosszak vagyunk. De ez nem típus függő, ez persze bármivel előfordulhat. Úgyhogy valakinek ilyen jellegű autója van, amiben van ilyen benzines hatótávnövelő, azért időszakonként nem árt beindítani. Azért sem, mert ugye a benzin se áll el olyan horrorisztikus sok hónapig, stb. Jobb, ha néha megy egy kicsit. Nem a legnagyobb dugóba, de hát csak megy valami országúton vagy autópályán, ott egy kicsit járatja, és akkor az pont jó is. Hát a drón hangosabb. Hát ez a baj. Időmérés első kör 54,298 ezred. A teljes idő 1 perc 42,300. Hát bementem a hibridek közé, és elég a lista alján van. Honda... 19. Igen, a 22-ből. Hát... De ugye az X5-ből ez, amikor full elektromosan mentetek. Az, amikor full elektromosan mentünk, azt még nem igen. számítanám. Hát figyelj, gyakorlatilag csak egy RX 300 hibridet tud megverni, meg az Infiniti M35-öt, amikor János forgott, mint prostituált a laborban. De 54,298, és márkán belül pedig, hát ott is a vége fele van, Astra GOPC, meg Mokka. Igen. Astra rendőrautó mögötte van. Igen, még milyen szerencse. Na. Ez a benne hajtott, nem hajtott benne a kulcsot. Pedig kivettem, hogy ne. 54,298, amivel az Opelek között is ilyen, hát Zafira OPC, meg Astra GOPC, meg Mokka szintjét hozza. A hibridek közül pedig eléggé a listánk alján van, egy RX 300 hibridet, meg az M35 hibridet tudja megverni, de Ámozd élvezd. De például egy Honda CRZ hibrid van előtte, és az is 3,1-del, úgyhogy nem tudom, hogy számíthattunk volna jobbra, de valószínűleg nem. Milyen az élmény? Figyelj, ekogumi, meg minden eko, tehát igen. Meg a CRZ sokkal kisebb autó. Meg. Igen. Ja, most csak a listát néztem, de igazániból igen. Szerintem az élmény tök jó. Egyébként marhára jól vezethető, az, hogy ki lehet gyorsítani jó mélyről, hiszen nincs ereje. De tényleg egyébként nagyon kellemesen lehet kigyorsítani. Most azzal szórakoztam végén, hogy már féktávon, és egy picit lehet, hogy így egy kicsit befordítja a hátulját, megnyikkan az ereje, és akkor utána
János a zöld. Igen. Kicsit féktávon így megnyikkan, érted? Mögrugom ballal, möghúzom a füvön. De tényleg Mennyi? egy ilyen zöld Mennyibe velem autóhoz már nagyon nehéz képest lesz már. nagyon kis játékos. Tudod, mire utaltam? Ezt Panter fogja érteni. Így nem Vigyél. fogsz menni. Cucu, vigyél kulcsot? Cucu. De nagyon aranyos volt. Lemérjük így, mennyi idő alatt jutsz körbe. Egy ilyen növiles. Növilleset játszunk? Ja. Tolóst? Igen. Az is hibriddel megy. Annyi, hogy te ne 800 méter tolt, hanem 900 vége. Leállítom a felvételedet, jó Jani, vagy még kell? Jó, leállíthatod. Annyira megzavart a motorhang. Olyan hangokat tudnak ezek kiadni magukból, bármilyen jelzésügyileg. De még mindig Zsolti a leghangosabb. Rendesen tényleg le fogjuk tiltani. Tényleg mondom neki. Nem lehet neked valami halkabb drónt venni? Én normálban mentem, Ilyen, mert bazd azt meg. mondták, hogy a sportba kicsit késik, de szerintem próbáltuk a sportba, mert nekem annyira Megpróbálom. nem ment, hogy... És simán D-ben. Aha, nincs. Az L Az nem tudom mi. Ja, az Azt lehet, hogy ez szerintem az erős visszatermelés. fék. Igen, jó, azt adjuk. ennyi. Ennyi. Nincs más. Az a durva, hogy elindul, nem veszed észre. Tehát, hogy... Azt láttam, hogy a sikán operatőr az ilyen unott léptekkel futkározik vissza a kamerájához. Ő elment egy kicsit kacsavadászatra közben. Hát ott múltkori forgatási napon volt egyszer, mikor ugye már rég ment Csabi, és ő még valahol ott googolta. Ezt is értem. Akkor őt nem vettük fel. Na akkor ez nincs meg. Igen. Figyelj, azért egyenesben így most kívülről nem lép akkor át. Nem. Úgy mondanám, hogy megfontolt. Lehet, hogy lassúnak tűnik, de belőle tök jó élmény. Tehát egy elektromos autóhoz képest így Ez a kezelhető. Átmenet itt nem néztem nálad. Ehhez képest zajos lesz a Passat. Igen. Mert abban járni fog. Na, abban járni fog a motor rendesen. A 36. Opel termék, azért abból is már mentünk egyszer-kétszer. Ugye 91-el ment át, amikor sietett, és 85-tel, amikor megállt. 53,518. Azért? Teljes idő 1 perc 40,819. Micsoda? Hát mind a két körön kaptál olyat, hogy magam is megbánom. Pedig én nagyon leállhatom. 7 tizedet mindkét körön, másfél másodperc két körön. Mondjuk, hogy most sportba mentél, meg nem. Ja. Azt mondták, hogy sportba késik. És akkor mondtam neki, hogy sportba menjen. Figyelj, előre jöttünk, megvette például a K-Astrát, Corsa GS-it, Astra GS-it, hibridbet pedig megnézem mit. Hibridben megverte a CRZ-t. Na. Azért ez így mindjárt jobban hangzik. Swift hibrid mögött van 2 tizeddel. De az már egy hibrid, nem? Igen. Mondjuk ez 1 tonnás kocsi kb. Na, bejött a sport. Most benne maradt. Nagyon sokat javítottál. Tényleg? 7 tizedet körönként, tehát másfél a két körön. Nem tűnt Figyelj fel. már, az egyébként az Opelek között vagy 5 hely, megveri a Corsa GS-it, Astra GS-it, Vectra 1.8, a Zafira OPC-t, meg a Diesel K-Astrát is, 53-518, és a hibridek között is a CRZ elé tudott menni, úgyhogy ott is tudott hozni egy helyet. Tök jó. Fél, az 53-5 az már
Egy olyan srácnak, akinek volt 56-os Mitsubishi-je, Ugye? a pofámat befogom. Nem, egyébként az a vicces, hogy megértettem menet közben, hogy miért tetszett ennek, mert úgy tényleg tök egyszerű vezetni, de olyan kiszámítható, de alapvetően fordul, teszi a dolgát. Nem ortolós sem. Nem, hát egy kicsit, de nem vészesen. semmi. Nem vészesen. Úgyhogy, és ugye nem ez az új generációs villanyautó, ami irgalmatlan erős és széttépek mindent, hanem csak úgy szépen megy kellemesen. Úgyhogy Pozitív csalódás. Teljesen rendben volt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. És akkor itt vagyunk, Csabi, Passat, ha jól tudom, te vagy belőle inkább felkészülve. Én annyit hogy a végére biztos rá fogok alkudni. Milyen csomagtartóra? Kombis, gondolom automata, úgyhogy mit Az. kell róla tudni? Az. GTE, tehát ez egy plug-in hibrid verzió, egy 1.4-es kompresszor, vagy turbos, 1.4-es turbos motor van benne, plusz egy villanymotor. A rendszer teljesítménye, hogyha fel van töltve, akkor 218 lóerő. Úgyhogy teljesen haladásra képes, első kerékhajtás, úgyhogy tényleg neked való olyan szempontból, hogy nagy, tágas, mindent tud. Jön, Beleillik a környezetben, nem vesznek észre. Jön, megy, de egy kultúrát, azért a Passat egy nagyon Abszolút. szerintem tök mutatós. Most amennyire egy Volkswagen relatíve inkább ilyen visszafogottabb stílusú, azért ez a kis eloxált alumínium betétes tükreivel minden olyan kis jó pofa. János, tesztautóként ismerted ezt az autót, és mit tudunk róla? Azt hiszem nem, GTE-ből csak a Golfot vezettem. Nekem eleve nagyon furcsa volt, hogy egy GTI-ből lett GTE, tehát hogy az elektromos rész az pont erre a GT vonalra ült rá, de a megjelenés egyébként nagyon sportos. Alapvetően a Golfban nekem tetszett, mert ugye az a 1.4 TSI, ez 156 ló alapban, tehát ha lemerül, akkor is még egész haladós a vas. Így meg a 2.1.5, az a 2.18 azért jól hangzik. Annyi, hogy ez nehezebb nyilván, igen. mint egy Golf, mert ugyanaz a hajtáslánc van a Golfban is. Meg ugye hát valószínűleg a aksi miatt egy más súlypontja van, mint egy sima Passatnak, de kíváncsi vagyok, mert néha ugye egy kombiknál jól jött, azt hiszem pont a plug-in hibrid Volvo-nál jól jött. Volvo-nál tök jól mozgatta a fenekét. Igen, tehát hogy még valami jó is elsülhet ebből. Nekem is amúgy a 8. generáció óta a Passat így jobban néz ki, vagy nem tudom, tehát hogy így szebb, ugye most kiderült, hogy ez facelift előtti, facelift után nagyobb aksi lett benne, de ez most minket annyira nem foglalkoztat szerintem. Játszátok le, és akkor nézzük, mit tud. Megyek én? Akkor hajrá! Ebben. Hú, de jó lesz! Mehetek én? Igen. Jó. Neked még megy majd teljes erővel. Hát, Ja, szeretnél menni? Hogyne? De ez nekem is jó lenne egyébként napelemmel tölteni. Ugye? Egyébként. Bár Adri le fog hurogni. Igen, az a baj, a kedves neje az bármilyen ilyen. ahhoz képest, hogy van egy i3-uk, tehát hogy én értem, hogy ő mindenkit le akar beszélni mindenről, de hogy azért ő... Nem, az csak engem, én rajtam röhög mindig, mikor ilyenekre gondolkozom. Ja. De te is röhögsz rajtam, mikor... Hát én a műsorban is elmondom, hogy hadd röhögjön más is. Ugye, nem. Nem, akkor röhögök, amikor rendes villanyautót akarsz venni. Ez nekem tök oké. Az, hogy én egy ilyen plug-in hibridet soha az életemben nem dugdosnék a falba, az egy másik kérdés, de az az én hülyeségem, de nektek ez tök oké. Figyelj, 23. Volkswagen, csak mondom. Nekem egy bajom van egyébként, hogy ha már Passatot vennék, akkor nekem az Arteon jobban tetszik, ugye az a baj ilyen nekem nagyobb, is, igen. Csak abból meg nincs ilyen. Igen. Arteon Shooting Brake, az milyen gyönyörű kocsi. Sajnos nézegettem az árát is. Az is elég gyönyörű. Igen. Igen. De egyébként a Passat jó, a saját kategóriában mindig ilyen mérce. Abszolút. Csönd és minőség. Mi van, cucu? Semmi. Beszélgetsz a kocsival, vagy? Igen. Nem, rádiót állít, most Petőfi nem tetszik neki, most megy a Kossuthra, vagy valami. Milyen vicces, most nézem a kék féknyereg. A féknyereg, igen. Nagyon sportos. Hát és ugye a kék az tök sok helyen megjelenik. Igen.
Egyébként ez is furcsa, hogy ha belegondolsz ebbe a zöld irányzatba, egy csomó márkánál a kék jelenti a zöldet. zöldet, Így van. valahol meg a zöld. Igen, Tehát, hogy igen. És például a Volkswagennél bőven a Dumában is a kék jelenti Igen. a zöldet. Ugye nagyon sokáig Bluetech volt. nagyon szépen elindul. Nagyon jól néz ki a kocsi. Képzeld el, arról kell tájékoztassalak, hogy Passattal még soha az életünkben nem mentünk. Ez hogy lehet? Ez hogy? Golf, Polo, Phaeton. Biztos? Vagy nincs beírva? Hát vagy nincs beírva. Touareg, Scirocco, Corrado. Régebbi Passatban Tero. mondtam volna, hogy mentünk vele, de... Nem. Képzeld el. Ilyen csóreszek vagyunk. Hol jár? Ott hátul. Most jön rá a gyors részre. Néma csendben nézzük, de egyébként szerintem nem teljesít rosszul. Igen. Egész jól elindul. 99, hát mit akarsz? Nem lesz ez rossz. De hova várnád? Figyelj, én egy ilyen 52 környékére. Nyugtál vele. Golf 8 1.5 TSI 53.1. T-Roc 1.5 TSI 52.6. Én szerintem azért oda csak be kéne mennie. Tök jó időben ki tud gyorsítani. Időmérés első kör 51,467 ezer. Teljes idő 1 perc 37,029. Okos legyél, kisfiam, okos legyél. T-Rocot, 8-as Golf mindkét 1.5 TSI-t bőven megverte másodperc fölött. Kicsit légüres térben van egyébként, Polo GTI mögött, a márkán belül. Hibridben a Corolla GR Sporttal van egába, LS500-at megver, és az Astrát is megveri. Az Astrát megveri 7 tizeddel. Jó. Ja, mert 180-as volt, hát igen. Corolla 180 lovas hibrid. De figyelj azt, hogy a Grandland X hibrid 4-hez, ami egy 306 lovas. Igen, ahhoz képest 1 tizede van. Igen. Úgyhogy mondtam én neked, hogy én ezt éreztem, hogy ez meglepő jó idő lesz. Próbáltam járva hagyni, de nem sikerült. Ja. Figyelj, te már megcsináltad már a műsort. Én Na. a rajtnál mondtam a Janinak, hogy szerintem ez meglepően jó idő lesz. Kicsit így lesajnáló volt velem szemben, nem igazán értem miért. Majd megkérdeztem, mire gondolok, mondtam 52-re, erre jött egy 51.4-et, Na, ami, hát az a kisebbik baj, hogy jobb 7 tizeddel, mint az Astra plugin, 180 lovas változata, de Jani fejte a figyelmet, hogy a 300 lovas Grandlandnél is csak 1 tizeddel lassabb. Pedig ugye az összkerék 300 lóval az egy nagyon-nagyon csecse volt, és a Toyota GR Sporttal van, Corolla GR Sporttal van full legába, és márkán belül is jó ez az eredmény. Beindultam otthon most. Nem beszélünk veled. Úgyhogy azt kell mondanom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó eredmény, és tényleg azt láttam, ahogy mentél is, hogy ez is izzadságmentes, és teszi a dolgát nagyon szépen, nem dülöngél. minden porcikája tiltakozik ellene egyébként. Tehát ez nem erre való, hanem inkább így kényelmesen gurulni. Ez ilyen hát és ehhez képest milyen jó. És ehhez képest meg, tehát annak ellenére viszont elfordul, gyorsít, lassít, csinálja mindent, amit kell, tehát nem rossz, csak ez egy lágy autó, ez tényleg ringatózik inkább, ez egy ilyen utazó autó, de van elég ereje, tényleg csak a kipörgésgátló kapcsolható ki, ennek a menetstabilizátor nem. Ennek ellenére például ott a gyors kanyar végén, vagy ha valahol egy kicsit úgy agresszívebben megpróbálod berakni, akkor hátul egy picit beleúszik, tehát hogy teljesen jól mozog, és ez az időn is látszik, hogy annak ellenére, hogy ez nagyon nem ez a műsor, ennek ellenére abszolút értékelhető, tehát pozitív. Nagyon menő. János,
Mennyi még egyet, bár ahogy tudom, ha zöld, akkor a második embernek már mindegy, de... Próbáltam, de hogy most ilyen battery szévre Visszahűtötted? Vissza. De hogy most megint battery szévre raktam, majd rakjad hibridre. Jó. Gondoltam, hát ha akkor megy a motor többet. Nehogy kimenj a reptérre, valami fuvarér, jó? Légy szíves. Egyébként például neked egy ilyen az hibát. Félj, hát mondtam, hogy ráalkudom. Ott az Insignia okosba. Teljesen jó lenne. Úgyhogy nagyon, nagyon kényelmes, és nagy autó. Tényleg És ez a lényege. Autó, úgyhogy meglepően kellemes volt, annak ellenére, hogy tényleg a futóműve az nem ebbevaló, tehát billegős. De egyébként kívülről meg nem, majd nézd meg, nem látszik annyira ennek billegősnek. ellenére stabil, de előre igen. is, hosszant irányba, és azért billeg, meg kanyarba is az még kettőt így rá bólint. De ennek ellenére azért ott marad az úton, tehát nem volt rossz az élmény. Meg amit talán tök jó, korán hogy... tudták kigyorsítani, például azt nézegettem. Igen, egész, tehát nem egész... veszi el a gázt ennek igen. ellenére, hanem úgy van benne akarat, és nem az, hogy megvárja, míg egyenesbe állsz, és akkor mehetünk, hanem szépen éreztem, hogy a kanyar közepe igen. után Thomas szépen tudta itt is kimenni. Nyugodtan lehet neki a gázt. Jó, hát egyébként 51-es idő nincs abból, hogyha kivárjuk a holnap reggelt, meg az egyenes kormányt. Azt Igen, tudjuk. igen. Na, a Janinak is mozog a feneke, mármint az autónak. Úgyhogy... És egyenesbe is egyébként megindul. Most nem azt mondom, hogy Jézus Mária, de amire számítana egy ilyentől, az bőven hozzá. Most azt akartam visszanézni, hogy szinte biztos vagyok benne, mert emlékszem, hogy 52-es idő volt a talizmánom. Így Volkswagenen belül hol van? Volkswagenen belül sincsen rossz hely, mindjárt visszanézem neked egy másodperc, igen. Tehát, hogy a 225 lovas talizmánom turbós benzinnel az 52,6 jó gumival, tehát annál is 1,2-vel gyorsabb. Hogy 225 lóerős turbós benzin. Igen, hogy akkor miről beszélgetünk? Igen. Szóval... Márkán belül nézd meg, a közepén van, 12. idő a 23-ból. Az teljesen rendben megveri a 8-as Golf 1.5 TSI-t, meg a T-Roc 1.5 TSI-t is, ahhoz próbáltuk hasonlítani, méghozzá nem kicsivel, tehát hogy ilyen másodperc fölött veri őket. Úgyhogy ez mondom, nagyon jó idő. Tehát szerintem az 52 is jó lett volna, de így, hogy 51 fél. Nem mindig az van, amire számítunk, nem. amikor pozitív van, amikor negatív. Csak ezt töltögetni kell azért, tehát a kicsi aksi ugye... Első kör 52,208 ezred. 8 tized. A teljes idő 1 perc 38,489. Ott meg már 1,4, igen, úgyhogy mindkét köret ilyen magasan. Az ő köre volt olyan, mint neked a talizmánnal kb. Igen, így van. Még az, hogy a LS500 hibridnél gyorsabb, azért az LS500 tulajoknak üzenném, hogy... Hát, pedig ez se arról szól. Nem. És 1.4 TSI plusz villany. Jó. Ez nagyon pozitív. Na? Itt a világ vége, nekem ez is tetszik. Itt a világ vége. Nincs világ vége, nekem is tetszik. 8 tizeddel mentél lassabbat, nyilván benne van a berülés is. Pont míg mentél, azt vettem elő, hogy hirtelen eszembe jutott, hogy a talizmálomhoz is lehetett volna hasonlítani, és megnéztük, hogy azért ennél 1,2-vel ment gyorsabbat. A 225 lovas, 1.8-as turbós benzines a talizmánnál. Az volt a furcsa, hogy egész odáig jól ment, és utána onnan kijöttem a sikámba, utána volt, és utána jött is egy ilyen pang, egy kis hibaüzenet, valamit kiírt, nem tudtam elolvasni, csak az, hogy melegszik. Aha. És akkor utána már nem ment annyira jól, hogy gyakorlatilag itt vesztettem ezt a 8 tizedet kb. Szerintem. És tetszik? Igen, és tök jól működik, meg az, hogy tényleg ezt, amit Csabi mond, hogy ez is olyan szépen befordul mindenhova, villog néha, ez hogy fogja, de nem úgy fogja meg, hogy az a brutális, ami ilyen idegesítő, hanem csak nem gyorsul olyan intenzíven el, aztán ahogy egyenesbe áll a kormány, megy jobban, mondjuk második körben már nem ment annyival jobban, de
Szerintem nagyon jól mozog. Tehát ahogy a Volvo-nál is tetszett, hogy ilyen hátul van súly, ebbe is tetszik. Tehát hogy ez egy nagyon kellemes, jó kar. És egyébként utcára meg nagyon jó lehet teljesen elég. Futóműve, meg mindenet. Tehát ez egy zseniális autó szerintem utcán, és itt se valót szerintem szégyent. Én azt gondolom, mindkét autó pozitív csalódás volt, de a Volkswagen, ha lehet, akkor talán még jobban. Igen. Ezek voltunk már, a jövő héten is lesz laptiming, addig kövessetek bennünket Insta, YouTube, Facebook. Jövő héten találkozunk, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.